Köszönöm. Tudják önök, mi az az ifjúkor, a fiatalság? Nem? Hát elmagyarázom. Donald Super, a szociológia kiváló szakértője, a 15-24 év közti kor, a felfedezés, a kibontakozás, a pályakezdés korának tartja, amelyből 15-től 17 éves korig tart a puhatolózás, 18-tól 24 éves korig az átmeneti fázis, majd 22 éves kortól 24 éves korig a felfedezés fázisa. Manapság ezek a fázisok későbbre tolódhatnak az alapképzés meghosszabbodása miatt. De ez akár előnyös is lehet, hiszen a fiatalok érettebben választhatnak életpályát. Ezek után a megalapozás, az életpálya kiválasztása következik. Na, menjen innen. Nem akadtam meg, csak újra kezdtem. Nem érdekel. Menjen innen. Idén Sepsiszentgyörgy Székelyföld ifjúsági és kulturális fővárosa. Megnyitó március 3-án, szombaton 18 órától a színház előtt. Ennyit kellett volna csinálni. Ennyit. Az érdeklődők számára a sepsiszentgyörgyi ifjúsági civil szervezetek biztosítanak interaktív programokat. A foglalkozások után szabadtéri koncertet az Undercover Band ad. Azt követően hajnalig tartó afterparty a Crown Clubban a Te jó voltából a Friss FM DJ-ivel. Hozzatok egy ifjúkori képet magatokkal. Neki. Ne nekem. Ne nekem. Neki. Neki.